Az arany árfolyama tavaly november eleje óta egy emelkedő trendben, egy emelkedő trend csatornában mozgott felfelé. $1130 menetelt el az árfolyam $1300 közepére, ott aztán az emelkedés megtorpant, és elkezdte az árfolyam korrigálni az addigi nyereséget. Ez a korrekció azonban az utóbbi hetekben egyértelművé vált, hogy ez a most már középtávúnak nevezhető emelkedő trend visszatekintve ez megtört, és a trend csatornából kiesett az arany árfolyama elég határozottan. $1200-nál kellett volna támaszra lelni az árfolyamnak, és ismét emelkednie ahhoz, hogy ez a trend csatorna továbbra is érvényben maradjon. Ezekben a pillanatban $1150 környékén jár az árfolyam, tehát jócskán kizuhantunk a trend csatornából. Úgyhogy ki lehet jelenteni, hogy ez a középtávon emelkedő trend megtört, megszakadt. Amikor egy trend megszakad, akkor a trend követő befektetők elhagyják a piacot jellemzően. Ez még nem feltétlenül jelenti azt, hogy csökkenő trendbe került középtávon az árfolyam. Egyelőre azt látjuk, hogy a középtávú emelkedő trend tehát megtört, és most leginkább egy oldalazásra lehet talán számítani, bizonytalan ideges ingadozásra, nagy volatilitásra, nagy kilengésekre a piacon. Lehet, hogy ismét fölveszi az emelkedő irányt az arany árfolyam, tehát egy újabb trendszerű emelkedés kinőhet ebből a bizonytalan időszakból. Ezt ebben a pillanatban még nagyon nehéz megmondani, ez voltaképpen egyfajta senki földje, ahol most ebben a pillanatban jár az árfolyam. Nagy valószínűsége van annak, hogy $1130-ig visszacsúszunk még, tehát további $20 kerül az árfolyam lejjebb, megtesztelve a november elejé árszinteket, azt a támaszszintet, és én azt gondolom, hogy ez a támaszszint talán egyelőre még meg is tartja az árfolyamot, innét jöhet még némi emelkedés, hogy mire lesz az elég, tehát hogy igazi emelkedése, újabb emelkedő tendencia alakul-e ki, avagy csak egy megtorpanása a január óta látott árfolyam esésnek, ez ebben a pillanatban megválaszolhatatlan kérdés. Egy biztos, hogyha az árfolyam beszakad $1130 alá, és ott egy napi záróárunk lesz 1130 alatt, vagy pedig akár egy hétvégi záróárunk van, pénteki záróárunk ott, tehát egy hetes záróárunk, akkor ez egyértelművé teszi azt, hogy folytatódni fog az arany árfolyam további eróziója, további esése, hogy eljutunk az $1000 árszintek környékére, vagy akár az alá is. Ahhoz, hogy mindez a negatív kilátás, mert ez a kilátás az, ami véleményem szerint a legvalószínűbb, és ami mögött egyszerűen az amerikai jegybank kamatpolitikája, monetáris politikája áll, ahhoz, hogy ez a tendencia megforduljon, ahhoz, hogy a befektetők ismét beleszeressenek az aranyba, vagy a jegybankok elkezdjenek aranyat vásárolni, vagy az ékszerpiac felől, távol-keleti országokból, különösen Kínából, Indiából megélénküljön a kereslet ékszerek iránt, és mindez érezhető legyen az arany árfolyamában, ahhoz a mostani túlkínálat jellemezte piacnak meg kellene fordulnia, tehát egy keresleti többletnek kellene kialakulni, tehát ismétlem vagy befektetői oldalról, vagy ékszer oldalról, vagy egy jegybanki aranykereslet oldaláról, mindenre azonban ebben a pillanatban nem nagyon látok erre utaló jeleket, tehát ezért leginkább azt lehet valószínűsíteni, hogy a 2011 óta tartó árfolyam csökkenés az aranynál még egy ideig folytatódni fog. Ebbe a medvepiacba újra meg újra beleférnek medvepiaci rallik, emelkedő fázisok, de a hosszú távú tendencia egyelőre nagyon úgy néz ki, hogy még lefelé mutat. Most jöhet némi stabilizálódás a mostani $1130 környéki szinteken, de valószínű, hogy az $1130 előbb vagy utóbb át fog szakadni. Valahol aztán azonban az alatt most már hamarosan támaszra kell, hogy lejjen az árfolyam. Én úgy gondolom, hogy mind a fontos társpiacok felől a dollár ereje, vagy az olajpiaca, minden eléggé túlhevültnek látszik, és minden piacon korrekció esedékes, így az aranynál is, úgyhogy azt gondolom, hogy előbb vagy utóbb azért meg fog fordulni ez a negatív széljárás az aranynál is, hogy pontosan hol nagyon nehéz megmondani, de ott vagyunk azon a környéken már, ahol azt gondolom, hogy lassacskán stabilizálódhat majd az árfolyam, és ahol befektetők talán már elkezdenek visszaáramlani előbb vagy utóbb jobban a piacra, és aztán mindez elvezethet a kereslet szignifikáns növekedéséhez.